Sziasztok srácok, én Elemdöbrölök, és a mai videóban egy Roblox kappintást fogom megnézni. Ez olyan, mint egy Roblox hobbi. Ezt figyeljétek. Csak töltse be. Na, ha betölti. Na. Nem tudom, miért nem a mi? Aha. Értem, szóval itt egy Roblox kappintás. Ez hasonlít a Robloxra. Az olyan, hogy egy Roblox hobbi lenne. Sokkal rosszabb, mint egy Roblox hobbi. Na, már megnézem a többit is. Hogy be a videóba beleférni mindig bele fog férni így is, de hogy... Nem tudom miért, én nem tudom. Én nem tudom, hogy miért van ilyen Roblox kappintás ezen oldalon. De itt szoktam játszani. Ez van ilyen hobbi, azt tudom, van ilyen hobbi. Ez a motós hobbi is van a Robloxban. Csak laggos, ez laggos nagyon. Ez nagyon... Ha inkább Robloxba játszanék, mint ezzel koppintással. Hát, ezt amúgy egybe koppintotta azt, amit ezt nem tudom. Hát tényleg, még nem szerintem nem. Igen. Csak nem koppintottlak le egészbe. Mindig meghat, amúgy még laggol. Mit csinál, laggol, nem tudom. Néha belaggol. Telefonon belaggol néha. Nem tudom miért. És leesek. Ha már itt vagyunk, akkor már egyiket már megpróbálom egyiket végignézni. Szerintem ebbe a koppintásba, már ebbe a koppintásra játszok. Ja, de nem ez lesz az. Ezt megnéznek az összeset, aztán egyiket megpróbálom végignézni. Szerintem amúgy a sima lesz az. Azt mondjuk a legkönnyebbnek. Meg be se tört, de már itt vagyok. De ez lehet, hogy ez lesz a legrövidebb pálya, hiszen nem olyan sok mindenre betöltött, és ez meg megint mi? Ez meg megint mi? Simán lesz, hogy ilyen is van a Robloxban. És én vagyok ez a Green Stuff Bed. De hogy a többiek... Az ott van nem. És ezt nem lehet amúgy végigvenni ezeket, mert itt olyan rossz jelenet, és nem lehet, ez nem eljátszhatatlan. Így. Hát hogyan kéne csinálnom? Be is laggol, ez nem játszhatatlan. Pedig ez... Nem tudom, hogy szépen nem tudták jobban megcsinálni, legalább, hogy már hogyha ez úgyis egy online koppintás, akkor már megcsinálták volna jobban. Azt lehet, hogy ezt a gépet inkább szabadra.
De hogy? Ja, ez nem az lesz szerintem. Na, még nem azt akarom. Menniből kell kilépni. Na jó, szem tudom melyiket próbálom ezt. Ezzel a irányítással ezzel nem lehet. És van Word 2 is, amit itt veszem, az a leghosszabb akkor. Na most hol vagyok? Most még irányba? Ja, arról jöttem akkor erre. Mit csinál a karakterem? Táncol közben? Vagy mit csinál? Bugzódik a karakterem. Megpróbálom azt végigvinni, de... Bugzódik a karakterem. Ez egy nagyon rossz mód. Legalább lenne rendesen megcsinálva. Így bugzódok. Meg ha van telefon, akkor gépen jól is fut, akkor telefonon miért nem fut jól, hogyha kiadták telefonra. Vagy van telefonon is, ezt nem értem. És beleesek a lyukba. Nem csoda hát, mert ez a játék. Ez sokkal rosszabb, mint hogyha ez a Roblox-szal játszik. Állított képernyős is. És lebagol a karakterem, hogy mit csinált. Lepattant. És ilyen kocka emberrel vagyok. Hasonlít a Roblox módra egy kicsit. És meghalok. Ezt nem hiszem el. Nem fogom, megpróbálok tovább jutni még. Milyen akadályok lesznek itt. De szerint... Én nem akarok több videót ebből csinálni. Pedig a kövi az nem lenne olyan... Nem tudom, hogy miért... Nem tudom, miért ilyen képernyős, ez azt se értem. Na, mégis sikerült ezt is megcsinálnom. Ez miért laggol? Pedig ennek fele annyi gépigényesen van személyek, mint a Robloxnak. Mégis elfut. Roblox is. Ennek nem kéne laggolnia. Nem tudom mit csinálni itten. A Robloxba is szakad, de hát ne. Szóval itt nem kéne abszolút, de... És... Mi az még nagyon jó, az még jó volt, hogy ott ugrottam. Na jó van. Eddig jutottam el. Ezzel senki se játszom szerintem, még ott a neve, hogyha valaki akar, de ne játszatok vele. Ezzel ne játszatok. Sziasztok!